A villaba! Hova mész? A villaba? Drágám, rád nem lehet szavazni. Nem. Nem. Komolyan? Komolyan. Csak rám lehet szavazni. Hadd köszönjem meg az eddigi szavazatokat, hadd köszönjem meg a családomnak, barátaimnak, ismerőseimnek, szomszédomnak, postásomnak, kutyának, macskának és aranyhalnak, hogy szavazok rám. És a viccet félretéve, komolyan nagyon hálásan köszönöm az eddigi szavazatokat. Amikor belevágtam ebbe a történetben, föl se tételeztem, hogy esélyem lehet arra, hogy bekerüljek a legjobbak közé, és most nagyon közel vagyok ahhoz, hogy bekerüljek a villába. Tehát köszönöm a segítségeteket minket. Ja. Te hova mész? A villaba. Te már mondtam, hogy te már nem mehetsz a villába. Én megyek a villába, te nem is... Hölgye vagyok, nem értetem. Csak mindegy, megyek a villába. De te nem is tudsz magyarul. Ha te bekerülsz a villába, akkor azok a kezdők, akik most ezt a műsort követik, és szeretnének tanulni, téged nem fognak tudni követni. Viszont ha rám szavaznak, engem lépésről lépésre követni tudnak, és le tudják másolni, hogy hogyan lehet egy sikeres online vállalkozást felépíteni. A nulláról. Tehát ehhez már nem kell más, csak hogy rám szavaz. Most már nagyon közel vagyok, hogy belépjek azon az ajtón. Ő már belépett az ajtón. Álva, az a PC. Szavaz rám. Jó, jön ki.